Nagyon Isten, jó napot kívánok! Jó napot, nagyon! Jó napot, nagyon! Kezét csókolom, jó napot! Nagyon Isten, jó napot! Meg maga, megvan! Hát Istenem, a temetőim meg üres még, most én meg itt vagyok az együlésen. Nagyon Isten, jó! Szeretnék megint lenni 20 év múlva. Adja Isten, úgy legyen! Jó napot kívánok! Jó napot! Ó, Istenem, Eli, szép asszony, egy csóba! Csak a szép asszonyokat egy csóba! Úristen! Erre maradjon már vele! Tessék! Kezét csókolom, jó napot kívánok! Most már köszöntem a végén! Bedvágom őket, mert mindig mosolyog neki térrám. A letolással kezdve, ez van hozzászokva. Ez van hozzászokva. Ja, ugye? Jó napot kívánok! Jó napot, Kezi csókolom, jó napot, Kezi csókolom. Jó napot, nagyon sűrűn kell köszönni, mert már ottan letoltak. Nagyon itt. WC mindenfele, nagyszerű. Miből fő ez a... Rizs. Tehát ez a kötő is erre az alkalommal készül? Igen, erre az alkalommal készül. Úgy is be fogok venni. Nem, kezét csókolom. Jó napot kívánok! Kezét csókolom. Hávarga szomszéd! Igen. A Jóisten áldja meg. Sokáig éltesse még a Jóisten. Jó napot! 92 évig. Már annyi? Annyi vagyok. Az Isten. Bizony. Asszony is itt van? Nincs itt, mert a lakásunkat építik. Hogy építik? Sokból kerül most, de megvan a pénzünk, hát ő meg fiatalabb. Ő kicsoda? Komper Györgyi vagyok, az unoka. Az unoka? Értem. Jányunknak A jányunknak az egyik jánya. egy kisebbik. A kisebbik jány. Itt is hagy zavarjam meg a hölgyeket. Jó, köszönjük szépen. Kezét csókolom mindenkinek, magának is. Kész csók. Kész csók. Mit tetszenek itt csinálni? Csak külföldnek egyelőre? És mi lesz a kötelesség majd? Semmi. Igen, Isten. Mélységes tisztelettel és szeretettel köszöntök mindenkit ezen a mai zöldgyűlésen. A mellettem lévő két jó barátommal hármasba találtuk ki valamikor, amikor kezdett tavaszodni, hogy fejtegettük, hogy mikor is alakult a Kossuth kert. Hát utána néztünk több helyen, egyesek szerint 1870-es években, de a múzeum adatai szerint 1855-ben osztották ki a Kossuth kertet. És ebből az alkalomból Imre barátom volt, aki kezdeményezte, hogy figyeljetek, csináljunk egy rendezvényt, tartsunk egy zöldgyűlést. És mi Marci barátommal elfogadtuk. Itt tulajdonképpen valamikor a régi nevek előtt mindig volt egy A betű, vagy L betű, vagy H betű, vagy különböző nevek. Így én magamnak a következőket jegyeztem föl. Hát sorrendben, mivel nem mondom, hogy hány éves, de Imre barátom a legöregebb közöttünk, én vagyok a legfiatalabb. Magam 60 évével. Számára nem érdekes, mit mondanak itt a mikrofonban? Következő neveket adtuk. Csészabó Imre, egyébként így is ismerik, mert a szülei is Csészabók voltak. Ez a Csé betű, meg Köké, így van. De a Csészabó mellett maradunk. Ez a Csé betű az én értelmezésem szerint most azt jelenti, hogy csodálatos Szabó Imre. Egy tapsot megérdemel. A másik barátom Hávarga Márton, ezt pedig úgy gondoltam, hogy azt mondom, hogy hűséges Varga Márton. Mert hűséges a kertéhez, a barátokhoz, mindenkihez. Én pedig, hát úgy hívnak bennünket, többen a régi idősebbek ismernek, hogy
Vida Balog, de én most majd visszatérek rá, azt mondtam, hogy Gyély Balog Zoltán vagyok, Gyászos Balog Zoltán, de most ezt hagyjuk el, mert nem. Tehát a vég marad meg, Vidám Balog Zoltán. Ezt szeretnék, hogyha a mai nap mindenki vidáman töltené itt ezt a néhány órát. Reméljük, hogy finom lesz a pörkölt is, és mindenki jól fogja érezni magát. Mielőtt átadom a szót dr. Varga Gyula, többszörös diplomás történelem tanárnak, a pedagógiai vagy óvóképző főiskola főigazgatójának, ő fog egy rövid áttekintést adni a múzeum megbízása alapján a Kossuth kert történetéről, de hadd köszöntsem a legidősebb, hát úgyis, mint 92 éves Feri bácsit, H. Varga Feri bácsit, aki itt van közöttünk és nagy tisztelettel köszöntjük. Több mint 100 éve ősi tulajdonosok, tehát azt is lehet mondani, hogy mióta megalakult ez a Kossuth kert, tehát olyan 120-130, ugye Feri bácsi? Éve, biztos, hogy annyi. Sajnos nem tudott eljönni, de kiderítette Gyulai Gabi barátom, Gacsó Anti bácsi nevét, aki meg 98 éves, Táncsics körúton lakik, de ő nem tudott eljönni, hát ők is több mint 100 éves tulajdonosok. És ugye a kiíráson rajta volt, hogy ő nem a legfiatalabb, hanem úgy legfiatalabb, hogy aki nem régen lett tulajdonosa, az pedig éppen a tanár úrnak a kislánya. Hol vagy, Kata? A 3 éves Varga Kata, tudnék az ő nevén van a birtok. Aranyos. De erre visszatérünk, egy szerény ajándékot fogunk majd adni mindkettőjüknek. Hogy szerény? Mi az, hogy szerény? Egy ilyen szép jánynak miféle, hogy szerény? Szép, gyönyörű szeme van. Azt teljesen. Hát ezek után akkor, hogy sok beszédnek híg a leve, azt mondják. Köszönöm, hogy meghallgattak, és Varga tanár úr. Köszönöm szépen, én is szeretettel köszöntök mindenkit. És hát igaz, hogy nem a múzeum megbízásából, hanem Balogh Zoltán megbízásából, de néhány sorban szeretném ismertetni azt, amit itt a szőlőskert történetéről röviden meg lehet tudni. Hajdúböszörményben a szőlőművelésről először 1715-ben és 1720-ban van adat. Azt írják a összeírások, hogy 90 kapa földterületen műveltek szőlőt, ez 5 holdat jelentett, csak hogy akkor még a szőlőskertek nem itt voltak, hanem elsősorban a vénkert volt az, amit eredetileg szőlőskertnek használtak. Ezt a vénkertet később ószőlőskertnek, nagyszőlőskertnek, belső szőlőskertnek is emlegették. Hajdúböszörményben a földet, ugye lévén, hogy hajdúbirtokosok foglalták el ezt a területet, csak a törzsökös hajdúknak lehetett eladni, tehát termőföldet és belső földet nem kaphatott az, aki beköltözött. A szőlő viszont egy olyan földbirtok volt, amit beköltözők is korlátlanul vásárolhattak, és hát ez volt az oka annak, hogy nagyon sok szőlőt igényeltek azok a lakosok elsősorban, akik nem ősi birtokosok voltak. 1791-ben hozta a városi tanács azt a határozatot, hogy mindenki kaphat szőlőt, de a törzsökösök előnyt élveznek, és a jobb földeket kapják meg, tehát a magasabb értékűeket. 2 nyilasnál több szőlőt senki se kaphatott, de az idők folyamán, ahogy ugye a házasodás, öröklés egymás után történt, volt, hogy 4 vagy 6 nyilas szőlőt is birtokolt egy család. 1842-ben már tudjuk, hogy a szőlőskertekben gyümölcsösök is voltak. Úgy írják le, hogy nagyon finom, ízletes gyümölcsöket termesztettek errefelé, és párja nincs a környéken. Még a nánásinál is jobb, azt írják. Már hogy kihúzzuk magunkat egy kicsit. 1715-ben alakult a vénkert, 1791-ben a nadrágoskert, zaboskert, utána a középkert, aminek egy részét Édenkertnek nevezték, de hogy ez a rész melyik volt, azt ma már nem nagyon tudják. 1801-ben
írtották ki Bodán az erdőt, és az erdőírtásból ott is szőlőskerteket hoztak létre. Aztán 42-ben a homokkert, és 1855-ben a Kossuth kert került kiosztásra. A kerteket a kertbirtokosság gyakorolta a kertek fölötti önkormányzatot. A kertbirtokosság választott elnököt, jegyzőt, a jegyzőnek volt a feladata a gazdaságügyek rendben tartása, és választmányi tagokat. Kertenként külön kertbirtokosság volt, így a Kossuth kertnek is külön kertbirtokossága volt. Ez tartott egészen 1894-ig, amikor jött egy változás, azt azonban megelőzte az, hogy ekkor pár évvel ezelőtt Európából bejött Magyarországra és a filoxéra, ami ugye egy borzasztó pusztítást végzett a szőlőkben. Ugye évekig csak Spanyolországban volt, de aztán átkerült Franciaországba, és pár év alatt bejárta egész Európát, így Magyarországon is elpusztította a szőlőföldek jelentős részét. Hát, hogy Vöszörmény milyen csodálatos hely, azt mi sem mutatja jobban, hogy az országban 3 vagy 4 hely volt olyan, ahol a filoxéra nem pusztított, többek között a Hajdú-Vöszörmény szőlőskerteket egyáltalán nem érintette, ami azért nagy szó, mert Nánáson vagy Szoboszlón például a szőlők 80%-a elpusztult ebbe az időben. A szőlőművelés fejlesztését elősegítendő ekkor törvényt hoztak a hegyközségek létrehozására, és 1894-ben a hajdú-vöszörményi szőlőskertekben is elkezdődött a hegyközségek kialakítása. A hegyközségben már több szőlőskert volt együtt, sőt olyan szőlőskert is volt, amelyik nem vöszörményi szőlőskerttel volt egy hegyközségben, hanem 6 házival. A hegyközség feladata volt a gerádjának, az utaknak, utaknak és a határnak a rendbetartása. Egy elnök volt kertenként, 2 gazdát választottak, 2 kertbirtokost, egy jegyzőt, ezeket évente vegye le róla, vegye le róla. A csőszöknek meghatározott mennyiségű kenyér, szalona, tészta, társa, só és bocsportpénz járt. Általában kertenként 2-3 csőt választottak, és ha a kertben valamilyen kár keletkezett, akkor a csősznek a béréből levonták ezt a Asszony, jön az is. Az 1900-as évek elejétől viszont pénzt várunk rá. a csőszök és a fizetéseket. Nyaranta pedig a csőszök 3-4 kerülőt is választottak nyár végén, amikor már kezdett érni a szőlő, akik kereplőkkel járták körbe a szőlőket, ugye a madarakat viasztani. Hajdú-Vöszörményben 9 hegyközség volt, ebből a Kossuth kert 1895-ben alapította meg a saját hegyközségét, tehát ez egy hegyközség volt. 314 birtokosa volt ekkor, 129 katasztrális holdon. A szőlőskertbe kiköltözni tilos volt, gyakorlatilag a kintlakást tiltották, de már az 1800-as évek elejétől kezdve nagyon sokan kiköltöztek, és ugye ez elsősorban azokat a területeket érintett, amelyek közelebb voltak a városhoz, így aztán a vénkert, a középkert egymás után váltak belterületté, és ugyanerre a sorsra jutott Boda is. A szőlőskertben meghatározták azt is, hogy hogyan kell építkezni. Ugye a pajtákra külön rendelet vonatkozott, a szőlő sorjával egy vonalban lehetett csak építeni a pajtát, és a mezsgyétől 50 cm-re lehetett. Sárfalból vagy vályokból építették, a sárfalat ugye szalmával, törekkel elkeverve, vasvillával rakták fel, de naponta csak 40-50 centit lehetett feltenni, mert ugye a nedves sár az meg süllyedt volna alatta. Vagy pedig vályokból, érdekességképpen elmondom, hogy 1000 darab vályok vetésének ára 1 mázsa búza, 1 liter pálinka és 1 oldal szalona volt. Aztán. Fajtákon tölgyfajtók voltak, ezeken először fazár és fakulccsal lehetett nyitni, később drótkulccsal, úgynevezett vaslövővel. Ablak nem volt rajtuk, és egy ilyen 15-20 centis kör alakú lyuk volt csak rajta, ma már elég kevés ilyet lehet találni. A legvidámabb időszaka ugye a férfiaknak a nyár volt, amikor a szőlőskertben töltöttek több napot, távol az otthontól, békességben, nyugalomba, de ez vonatkozik az asszonyokra is, akik meg bent töltöttek békességben, nyugalomba pár napot. Az asszonyok csak szüret idején jöttek ki a szőlőbe általában,
A szüretnél a szedőket pálinkával, sőt, már karcos borral, új borral is kínálták, amit a legkorábban élő szőlőből csináltak, és a hagyományos ételeket ették hozzá, ugye birkapörköltöt, jóusoskását, pogácsát, sőt a gazdasszonyok mazsoláskalácsot is sütöttek. Bort itt nem tároltak, ugye egyedül a bodai kertekben volt borverem. Érdekességképpen elmondhatjuk, hogy ez a fajta építkezés, ez a pajtaépítkezés, ami Beszörményben volt, egyedülálló az egész régi Nagy-Magyarország területén is. A többi szőlőtermő vidéken ilyet nem nagyon lehetett találni, és hát még egy érdekesség volt, amit itt meg is lehet nézni, hogy egyedül Beszörménybe akasztották láncra a bográcsot, minden máshol fára vagy szolgafára tették fel. Én úgy gondolom, hogy én is túl sokat beszéltem már itt Zoli bátyám után, úgyhogy a rendhagyó történelmi órának itt véget is vetünk, és jó egészséget, jó szórakozást kívánok mindenkinek. Köszönöm. Az előbb elfelejtettem ezt a kereplőt bemutatni, hát ez se olyan már, mint a régi, pedig igazi asztalos mester csinálta. Tudni, a hangját tessenek meghallgatni. Hol van a kicsi? Ez sokkal kisebb, erősebb. Kicsi a borst, de erős, szokták mondani, igaz? Na. Mi cél szolgált ez? Ijesztették a madarakat. Na. Így van, meg csergettek. Karikást nem tudtam szerezni, ez az igazság. Miért nem szól? Egy juhász bundály, ezt csak érdekesség kedvéért mondom el, mert akinek lesz majd kedve délután, ebéd után, a nagyanyám féle pajtát átalakítottam. Hát egy kis ilyen szerény múzeum. Nagyapámról, nagyanyámról mit őriztem, meg fotókat, régi kulacsokat. Szóval akinek lesz kedve, szívesen látom vendégül, majd ott is. És ott van egy bunda. És ott van egy bunda, ezt akartam mondani, köszönöm főorvos úr. Bejártam Beszörményt, míg végre Drén Anti bácsi adott egy címet, Gardja Imre, aki újságba szokott írni, biztos tetszenek ismerni. Neki az édesapjának van meg, mert a többieknek is volt, de az egyikben a Dongó költözött bele, a másikat a Moly Bárci megette, szóval tönkrementek.
Na, akkor most szeretném tényleg itt a barátaim elképzelései, meg ötletek alapján egy nagyon szerény emlékül átadni kedves Feri bácsinak ezt a Böszörménynek a város címerét, amely egy gipsz öntvény, de azt írtuk a hátuljára, hogy emlékül a Kossuth-kert legrégebbi birtokosának, 1855-2005 Hávarga Ferencnek. Isten éltesse Feri bácsit nagyon sokáig, 100 éves korában is szeretnénk itt látni, és akkor majd egy zöldgyűlés vagy valamilyen rendezvény keretében. Egyébként van Böszörményben 3 vagy 400 éven felüli ember. Igen, csak nem az a Kossuth-kert. Nem. Feri bácsi nagyon jó erőt, egészséget kívánok. Csak fejt, ne vágja. Tessék. Igen, arra tessék majd vigyálni, hogy el ne törjön meg. Mert gipsz. Ezt emlékbe tetszik adni, ez a városnak a címere, ezt emlékbe adjuk. Jó? Nagyon jó. Jobb lett volna aranyból, de... Szegény az eklézia. És ahogy mondtam, hogy a legfiatalabb tulajdonosnak pedig emlékül a Kossuth-kert legfiatalabb birtokosának, Varga Katának adjuk ezt a kis emléklapot és egy kis szerény csokikát. Úgy, tessék rá. Majd apa. Elég. Jó lesz? Na. Ó, Isten. Sokáig éljél. Nagyon vigyázz. Igen. Na, kiderült az ide. Jó. Nem engedjük Akinek szekere lova van. Dobjon dalunk, miként a fergetek, egész virágot ostobolja meg, reggel a hangja, erőt hirdetően, halunk a népet, Maroknyi kis csapat még jó van, Marcikám. Ó, hát nem majd. A régi hadjári egyetértés, ami 100 éves lenne. De sajnos kiöregettünk, elpusztultunk, már csak ennyien vagyunk. De most ez valami párthoz kötődő, valami Nem munkás? kötődik, ez teljesen magán, maszek. De ez ilyen munkás dal volt, nem? Az volt, a vagongyári egyetértés dalkör. Aha. Amit még annak idején Szigeti Gyula bátyánk a 20-as évektől nagyon hosszú, egészen, hát, hogy mondjam, 70 valameddig. És hol lépnek föl? Hol léptek föl? Hát valamit? mink csak így temetésre járunk, Zolit így ismerjük, és hát ugye ő mondta, hogy jöjjünk már ki. Egy tized része van meg annak a nagy kórusnak.
Varga Imre. Na hát. Ki nem maradjon. Majd mi elsétálunk esetleg, elsétáljunk Pistivel a földkörkért. Hátrább, az az én meg el. Sörre, boros üveg kéne a kezébe. Boros üveget. Hey, ho, ho, hey, hey, ho, ho, ho.